így válasz ki a számodra a legtökéletesebb Black Religion parfümöt. Amint tudjátok, a Black Religion weboldalán jelenleg 7 elérhető illat van, így válasz ki a sajátod. Ha a könnyű illatokat szereted, akkor én egyértelműen a Sparkling Zestet vagy pedig az Effect of Love-ot ajánlanám neked. A Sparkling Zest az egy fotorealisztikus grapefruit, az Effect of Love pedig egy nagyon szép rózsás és zöldalmás illat. Ha a meleg fűszereket szereted, akkor az After Last Night vagy az In My Mind a tökéletes választás számodra. Az After Last Night egy pörkölt mogyoros fahéjas illat, ami brutálisan erős, leszakítja mindenkinek a fejét körülötted. Az In My Mind pedig egy sáfrányos ámrás illat, aminek egy fémes hatása van, tökéletes a hideg időre. Ha édesebb vonalon gondolkodsz, akkor a Vanilla Overdose vagy pedig az In Her Room a te illatod. A Vanilla Overdose egy egyértelműen vaníliás illat, 3 fajta vaníliával, fehér csokoládéval és aszalt gyümölcsökkel. Az In Her Room pedig egy cseresznyi és mandulás, makaronos illat. Viszont, hogyha az igazán nehéz bombázókra vágysz, akkor az Oud Dancing with Fig lesz a te illatod. A füge és az oud olyan tökéletes kombót alkot, hogy elvarázsol téged az illat. Nem kell megijedned az oudtól, nem állatias, nem füstös, kellemes, keleties, sima oud. Az Oud Dancing with Fig egyértelműen a legkomplexebb illat a 7 közül. A nyitásban rózsabors és marakuja, a szívében sáfrány, bőr és rózsa, az alapban pedig füge és oud. Természetesen, hogyha kíváncsi vagy több illatra is egyszerre, akkor elérhető egy mintaszett a weboldalon, amiben 5 parfümöt tudsz kiválasztani saját magadnak, ahogy csak szeretnéd. Ezek után ne felejts el ellátogatni a weboldalra, és megtalálni a te következő parfümödet.